Om Gyana Timirandhyasya Dhananjala Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Guruve Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Stabitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadada Shiva Sadi Gauda Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna. Hare Krishna. Thank you for an amazing kirtan. That was very nice. Köszönjük a nagyon szép kirtant. I was just reflecting in that kirtan that everything I'm speaking and what we do, what we do leads up to that particular point, the kirtan. Sorry. Pont ezen reflektáltam, miközben ment a kirtan, hogy minden, amit csinálunk, minden, amiről beszélünk, az csak ide vezet a kirtanhoz. Absorption in that kirtan. Kirtanban való elmélyedésről. So everything we do facilitates that. Minden, amit csinálunk, az ezt szolgálja. So yeah, that was very nice kirtan. Nagyon szép volt. Okay, so first of all, we're going to recite a verse from the Bhagavad Gita. Először a Bhagavad Gitából fogunk felolvasni egy verset. So today's topic is mode of goodness. A mai téma a jóság kötőereje. So there's one particular chapter within this book that speaks about different modes. Van egy fejezet ebben a könyvben, ami a különböző kötőerőkről szól. Goodness, passion and ignorance. Jóság, szenvedély és tudatlanság. So today we focus on mode of goodness. Ma a jóságra fogunk fókuszálni. And I hope to give some practical tips and for you to see the practicality of this philosophy. Remélem tudok adni egy pár praktikus tanácsot, hogy tudjátok látni ennek a filozófiának a gyakorlati részét. And to show that it's a real science. This philosophy is a real science. És azt, hogy lássátok, hogy ez a filozófia az egy igazi tudomány. Yeah. So if you want to do the verse. Yeah. Tatra sattvam nirmalatvat prakashakam anamayam sukha sangena badnati gyana sangena chanaga. Srila Prabhupád fordítása. Ó bűntelen, mivel tisztább a többinél, a jóság kötőereje ragyogó, és megszabadítja az embert minden bűnös tett visszahatásától. A jóságban élőket a boldogság érzése és a tudás köti meg. Magyarázat. Az anyagi természet által feltételekhez kötött élőlényeknek különféle típusai vannak. Az egyik boldog, a másik rendkívül tevékeny, a harmadik tehetetlen. Pszichológiai megnyilvánulások okozzák, hogy az élőlényeket magához láncolja ez a világ. Hogy miképpen válnak feltételekhez kötötté, arról a Bhagavad Gitának ez a része szól. Először a jóság minőségéről olvashatunk. Ennek kifejlesztése az anyagi világban azt eredményezi, hogy az ember bölcsebb lesz, mint azok, akiket a többi kötőerő köt feltételekhez. A jóság minőségében nem hatnak annyira az anyagi szenvedések, és így akar és képes is fejlődni az anyagi tudás terén. Ezt a réteget a brámanák képviselik, akiknek a jóság minőségében kell lenniük. A boldogság érzése abból fakad, hogy az ember megérti, hogy a jóság minőségében többnyire mentes a bűnös visszahatásoktól. A védikus irodalom azt írja, hogy ezt a kötőerőt a szokottnál nagyobb tudás és boldogságérzés jellemzi. Bajt csak az okoz, hogy a jóság minőségében megállapodott élőlény tisztában van magas szintű tudásával, és különbnek hiszi magát másoknál. Ez az a felfogás, ami megköti. Jó példa erre a tudós és a filozófus esete. Mindkettő nagyon büszke a tudására, és mivel életkörülményeik
általában egyre javulnak, egyfajta anyagi boldogságot is éreznek. Éppen emiatt a fejlettebb boldogságérzet miatt, amit feltételekhez kötött létben éreznek, köti gúzsba őket az anyagi természet jóság kötőereje. Ennek eredményeként ragaszkodni fognak a jóság minőségében végzett munkához. Mindaddig, amíg fennáll a vonzódás, a testet kell ölteniük, amely a természet kötőerejének hatása alatt állként vagy költőként, és ismét a születés és halál gyötrelmeitől kell szenvedniük. Az anyagi energia illúziója miatt azonban az ilyenfajta életet is kellemesnek vélik. Thank you. That was quite long. Was that 6, yeah? Yeah. Okay. 14. 6. Mode of goodness. So I'll just quickly explain. So I thought to make it, so I'm not just speaking constantly. I have some slideshows to show some practical examples of this philosophy. Sorry. Én nem csak folyamatosan fogok beszélni, hanem lesznek képek bemutatva itt oldalt, ahogy lássátok a praktikai részét ennek a filozófiának. So I'll speak for a few minutes on this verse. Egy pár percig fogok beszélni erről a versről. And then I will show some practical examples of this philosophy and living in the mode of goodness. Utána meg fogok mutatni egy pár példát a jóság minőségében való életről. So yeah, this verse and text is really really special. It's really instructive. Ez egy nagyon különleges vers. So the first thing is Srila Prabhupada. If you don't know Srila Prabhupada, this is Srila Prabhupada here. He's the founder Acharya of ISKCON. So. És ebben a versben Srila Prabhupada, aki nem tudja, hogy ki Srila Prabhupada, ott lehet látni, meg a képen is ő van. Ő az alapító ácsárjája az ISKCON-nak. So the text from this book is Krishna himself speaking. A versek ebben a könyvben az a Krishna maga, ahogy beszél. And the purport is Srila Prabhupada giving an expansion on that text. És a magyarázat pedig Srila Prabhupada, aki elmagyarázza a verseket. So Srila Prabhupada explains in the purport. Srila Prabhupada elmondja a magyarázatban. This point that we're conditioned. Ez, hogy feltételekhez vagyunk kötve. And if we're conditioned, that means we can change our conditioning. Ha feltételekhez vagyunk kötve, az azt jelenti, hogy meg tudjuk változtatni ezt. A good example I thought of is a boxer or someone who goes to the gym a lot. Egy jó példa erre, ami eszembe jutott, az mondjuk egy boxoló, aki sokat jár edzeni. For anyone who's done sports or any type of thing, you can fall out of condition quite quickly, much more quickly than you get in condition. És bárki, aki sportolt már, azt tudja, hogy nagyon könnyen ki lehet esni a gyakorlatból, sokkal könnyebben, mint ahogy egyáltalán belekerült ebbe a gyakorlatba. So this is a very important point that the modes can change, we can change. Nagyon fontos pont, hogy ezek a kötőerők, ezek tudnak változni. And another point Srila Prabhupada makes in the purport is this is a psychological manifestation of these modes. És egy másik dolog, amit Srila Prabhupada mond a magyarázatban, hogy ez egy ilyen pszichológiailag nyilvánulnak meg. So this is affecting the mind, and this is arising in the mind. Ezek a kötőerők az elmétre hatnak. Yeah. So these modes, it's a case of changing our mind, our consciousness. Ezek a kötőerők, ezek arról szólnak, hogy változtatják a tudatunkat. With the help of the things around us. A minket körülvevő dolgok segítségével. So these modes affect our moods. És ezek a kötőerők, ezek a minőségek, ezek a mi hangulatunkra is hatással vannak. A good example I heard from a lecture is water as an example. Egy jó példa erre pedig víz. If you take water in its natural state, room temperature, like this glass, it's liquid. Hogyha mondjuk fogunk vizet a természetes állapotában, szobahőmérsékletben, mint itt. If you put it in different surroundings, like a freezer, it becomes solid.
Hogyha más körülmények közé helyezed ezt a vizet, mondjuk beteszed egy mély hűtőbe, akkor megfagy és kemény lesz. And again, if you change your surroundings to a kettle or a pot, it becomes steam. Aztán ha beteszed, meg elkezded felforralni a vizet, akkor meg újra megváltozik az állaga. So the water is the same, but it drastically changes depending on its association and surroundings. A víz az ugyanaz, de nagyon sokat változik csak a körülmények miatt. And we're made up of 70 or 80% water. Mi is 70-80% vízből vagyunk. So the surroundings really affect us. Amik körülvesznek minket, azok nagyon nagy hatással vannak ránk. Yeah, and another point. So these are just quick points that I'm mentioning from the purport. Ezek csak ilyen gyors dolgok, amiket említek a magyarázatból. And then we'll go on to the slideshow and we can see some. Utána meg átmegyünk a képekre. So in the mode of goodness, Srila Prabhupada is saying that we're not so affected by material miseries. És Srila Prabhupada mondja a magyarázatban, hogy amikor a jóság kötőerejében van az élőlény, akkor nem annyira vannak rá hatással az anyagi szenvedések. So I mean, this is an incentive to try and practice or try and live in the mode of goodness. Ez pedig motiválhat minket arra, vagy ez egy ok arra, hogy miért legyünk a jóság kötőerejében. Because everybody is affected by the material miseries. Everybody. Mindenkit érintenek az anyagi szenvedések. So another point Srila Prabhupada makes is in the mode of goodness, we understand we're free from sin. This is one effect of being in the mode of goodness. És egy másik dolog, amit Srila Prabhupada említ a magyarázatban, hogy amikor jóság kötőerejében vagyunk, akkor tudatosak vagyunk arról, hogy most bűntől mentesek vagyunk. Not fully free from sin. There's always some sin incurred. Nem teljesen, ugye mindig van valami. That's why we connect it to devotional service, because that sin becomes eradicated when you serve Krishna. Ezért vagyunk az odaadó szolgálathoz kapcsolódva, mert ez a bűn, ez teljesen megsemmisül, amikor az odaadó szolgálatban vagyunk. So we start to understand that we become free from sin, and we have we cultivate this greater knowledge and happiness. This comes along with the mode of goodness, knowledge and happiness. Megértjük, amikor ezt megértjük, akkor jön még tudás és boldogság. But there is an issue with this mode of goodness is good to a certain point, to a certain extent. De ugye itt az a probléma, hogy a jóság kötőereje az ugye jó egy bizonyos pontig. The problem comes when or we become conditioned. Magasabb kötőerő a hatása alatt vagyunk. So this mode of goodness can become an issue if we don't fully understand the practice. Hogy még a jóság kötőereje is lehet egy probléma, hogyha nem teljesen értjük meg a gyakorlatokat. We tend to become proud of this knowledge. És akkor büszkék leszünk erre a tudásra. And we get attached to working in that mode of goodness. We become attached to that mode. És ragaszkodni kezdünk a jóság minőségében végzett szolgálatra, vagy amit csinálunk. And in our philosophy, as Krishna says in Bhagavad Gita, if we're attracted at the time of death to a particular type of, sorry, I don't know how much to. És a filozófiánkban van, ugye Krishna mondja a Bhagavad Gitában, hogy ha valamihez ragaszkodunk a halálunk pillanatában, then at the time of death, whatever we're attracted to, that desire, we obtain in the next birth. Hogy amihez ragaszkodunk a halálunk pillanatában, azt érjük el a következő születésünkben. So this can be, once it's understood and we understand this mode of goodness, then we know how to navigate and use it to our advantage. És amikor megértjük ezt a jóság kötőerejét, akkor fogjuk tudni, hogy hogyan tudjuk használni a mi előrejutásunkhoz. The trick is to connect it to Krishna. Az a trükk, hogy ezt hogyan kapcsoljuk Krishnához. Through the spiritual teacher. Egy lelki tanítómesteren keresztül. So we use this mode of goodness. We're in the mode of goodness. We have an advantage over the general populace because we're in the mode of goodness. Ugye benne vagyunk a jóság kötőerejében, és akkor van egy ilyen, szóval jobb helyzetben vagyunk az átlagos embernél. But we don't exploit, we don't take advantage of that situation. De ezt nem használjuk ki, ezt a pozíciót. We use, or we try to use every ounce of our
our being to serve the spiritual master and Krishna. Próbáljuk a testünk minden egyes részecskéjét arra használni, hogy a lelki tanítómestert és Krishnát szolgáljuk. So this mode of goodness is, there's many things you can speak about the mode of goodness and something called Varnashram. We can speak about these things. Nagyon sok mindenről lehet beszélni, amikor a jóság kötőerejéről van szó. Ugye van a Varnashram is. The whole chapter, chapter 14, speaks about these different modes and a little bit about Varnashram. Ez az egész 14. fejezet a Bhagavad Gitában ezekről a kötőerőkről szól, és a Varnashramról is. But the emphasis is the same. We use these things in order to serve Krishna. De a lényeg az mind ugyanaz. Ezeket a dolgokat arra kell használni, hogy Krishnát szolgáljuk. Okay, so I'm going to play a little bit of this. So these videos, there's a couple of videos at the end that we'll play, but these pictures are from a temple in South India. Ezek a képek egy dél-indiai templomból vannak. These are just introductions. Ezek csak bevezető képek. So this is, you can see, nature versus modern civilization as we know it. So this temple is in South India, a place called Tamil Nadu. Ez a templom Dél-Indiában, Tamil Naduban található. It's a very special temple. Egy nagyon különleges templom. And the emphasis is to try and live in the mode of goodness. És itt arra teszik a hangsúlyt, hogy próbálnak a jóság kötőerejében élni. It's just this box here called Salem. Ott abban az a kis doboz, Salemnek hívják. So the idea is to live in the mode of goodness and serve Krishna. Itt az a céljuk, hogy a jóság kötőerejében éljenek és szolgálják Krishnát. The temple itself is under construction. A templomot még építik. It has been for the last 8 years. Már 8 éve. And it's fully from stone. És csak kőből van. In the last 200 years, there's never been a stone temple built. So this is the first one in 200 years. Az elmúlt 200 évben nem építettek kőtemplomot. And it's fully from stone. All of the blocks are carved on site and they're built. Teljesen kőből van az egész. This temple has no electric. Nincs elektromosság. No gas for cooking. Nincs gáztűzhely se a főzéshez. So they use deepas, which are lamps in oil. You light the lamps for seeing. És a fénynek pedig ilyen olajlámpákat használnak. And we cook on firewood, or they cook on firewood. És fával főznek. So I might skip through a little bit, just depending. Kicsit előre lépek itt. So the emphasis is on training, studying, training. A hangsúlyt azt a tanításra teszik. They have some 50 brahmacharis. 50 brahmachari vagy szerzetes van. Here we have 4, maybe 5. Itt 4 vagy 50. There in India they have 50. Ott 50 van. And maybe some 20 or 30 children. És 20-30 gyerek. The younger ones live with their parents just next to the temple. A fiatalabbak a szüleikkel laknak a templomhoz közel. And 16 and up they live in the ashram. És 16 fölött az ashramban laknak. So I'll just go back, show this one. So this is the main temple under construction here. Ez a fő templom, amit most építenek. This was taken 2 years ago, so it's a lot more moved on from here. Ezt a képet 2 éve készítették, most már azóta lépett előre. In the top left you can see where the brahmacharis live. Ott fent lehetett látni, ahol a brahmacharik laknak. So this area here is dedicated just for the monks to live. Ez a rész, ez csak a szerzeteseknek van készítve. And this area here is where the deities are kept in the center. Itt pedig, ahol vannak a murtik. And round the outside we have guest accommodation and a restaurant and things like this. És körbe pedig vannak vendégeknek szobák, meg étterem. But the point is, everything that they're doing from the ground up is to cultivate this mode of goodness and service to Krishna. De ugye az a célja ennek az egésznek, hogy a jóság minőségét növeljék és szolgálják Krishnát. I was lucky enough to spend some time here. Én szerencsés voltam, mert tudtam itt lakni egy ideig. And I really got to live in this culture that we speak about and we try to practice here.
És igazából tudtam kicsit részt venni ebben a kultúrában, amit próbálunk itt gyakorolni. An interesting thing about it, the windows are made from stone here on the temple. Még az ablakok is kőből vannak. So it's an interesting. Here we have the arches and the different. Itt meg vannak ilyenek. And these are all carvings. So these are carved from solid granite, and they're 3D, so they stick out. Ezek meg ilyen domborművek, amik vannak ott kint készítve. And this depicts a story from the Bhagavad Gita. Az előző az a Bhagavad Gitából volt egy történetről egy kép. And all around the outside they have carvings from stone, and that depict different leelas, different pastimes of Krishna. És az egész külseje ilyen domborművekkel van tele, amik Krishnának a kefteléseit mutatják be. And you can see they have there's many aspects of the temple. I spent some time helping construct the temple. That's why I'm passionate about speaking about it a little bit. But we'll go on. Én is segítettem, ugye nagyon sok része van a templomnak, és én is segítettem egy kicsit az építésében, ezért szeretek annyira erről beszélni. It's been 2 years since I was there. Már 2 év eltelt, mióta eljöttem. I lived there for 3 years. 3 évig laktam ott. So going through these pictures bring back so many memories. Ezeken a képeken átmenni sok emléket hoz fel bennem. So I lived for 3 years without electric, without a phone, telephone. 3 évig laktam elektromosság nélkül, telefon nélkül. And my service for a year was cooking, so we cooked on wood, firewood. És a szolgálatom egy évig az a főzés volt. És fával főztünk. And to explain this, living in the mode of goodness is one thing, but to actually live in the mode of goodness for that extent of time, you can't explain that to somebody. Igen. Egy dolog így próbálni elmagyarázni, hogy milyen a jóság kötőerejében élni, de egy másik dolog ezt igazából gyakorolni és ebben benne élni. That was one of the rooms in the main temple area. They have many rooms like this. Ez volt az egyik templomban az egyik főszoba, sok ilyen szobájuk van. The actual temple room has no walls. In South India nothing has walls because it's so hot all year round. Az igazi templomban nincsenek falak, mert Dél-Indiában általában nincsenek falak, annyira meleg van. It was incredible to see the devotees helped construct the temple. Like I said, I helped construct the temple. És nagyon jó volt látni, ahogy a bakták segítettek, a hívők segítettek a templom építésében, én is ugye segítettem ebben. But they had professional stone carvers, practically 24 hours a day carving these stones. De tulajdonképpen egész nap voltak professzionálisak, akik a kőből csinálták a domborműveket, meg az épületet. The idea is this temple will stand for 1000 years, they say. Az az elképzelés, hogy legalább 1000 évig álljon a templom. Now these pictures go into where the monks live. So this is more of the practical, you can see living in the mode of goodness. Most megkezdünk átmenni azokra a helyekre, ahol laktak a szerzetesek, ugye itt lehet gyakorlatban látni jóság kötőereje. All these huts and where the monks live is all built from mud huts. Ezek mind sárból épült kunyhók. And again you can see no electric. Lehet látni, nincs elektromosság. It's a little bit scary sometimes with the scorpions and snakes around, but néha kicsit ijesztő, hogy fognak eljönni kígyók vagy skorpiók, de amúgy jó. So the main emphasis is to cultivate this knowledge. A fő hangsúly az az, hogy alkalmazzuk ezt a tudást. This is the main ashram where the monks would live, the Brahmacharya Ashram. Ez a fő ashram, ahol laktak a brahmacharik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, 14 rooms coming off this central area. 14 szoba jön ebből ki. And this is your bed. This is just a grass mat on the floor. Ez meg az ágyad, ugye egy ilyen kis szőnyeg. So it is now in modern society they say sleeping on the floor really benefits your health. Ugye ezt most is mondják, hogy nagyon egészséges a földön aludni. And more studies are coming out about the surroundings that you live affects your consciousness and your mood. És egyre több tanulmány van arról, hogy ahogy élsz, amik körülvesznek téged, azok nagyon nagy hatással vannak a te hangulatodra. So the program here
is the same here in Budapest. A program itt Budapesten ugyanaz, But we live in the Western culture. de mi itt a nyugati kultúrában élünk. So it's much more difficult to live this particular way that they live. Nekünk sokkal nehezebb egy ilyen módon élni. So therefore we have a farm. Ezért van egy farmunk, Krishna Valley. Krishna völgy. But here in India, it's much more natural for people to live like this. De Indiában sokkal természetesebben jön az embereknek, hogy így lakjanak, így éljenek. So this mode of goodness and this cultivating this mode and energy is second nature for these people. Ezeknek az embereknek teljesen természetesen jön az ilyen fajta kultúra és az ilyen életmód. In 3 years, I never saw anybody lose their temper. Never. 3 év alatt senkit nem láttam nagyon mérgesnek lenni vagy kibukni. I mean, I don't know if anybody's been to India before, but it's very busy and everybody's pushing everybody and there's so many. Nem tudom, hogy valaki itt volt már Indiában, de általában nagyon sokan vannak, nagy lögdösödés van. So really we can see this environment really affects the people that live in it. És itt lehet látni, hogy ez a fajta környezet nagyon nagy hatással van azokra, akik itt élnek. It's a natural state for us to live in. Ez nekünk egy természetes körülmény az élethez. So everybody here wants a break from modern life. They want to go to a farm, a beautiful countryside. Mindenki, aki itt él, ő szeretett volna kicsit kiválni ebből a hatalmas nagyvárosi életből. Because that's what makes us feel happy and feel. Mert ez az, ami igazából boldogságot ad nekünk. So yeah, kirtans, they study a lot of kirtan, a lot of music. Tanulnak ott is kirtant, zenét. The program is to wake up 4:30 in the morning, have a program in the temple. Ugye az a program, hogy felébredünk reggel és 4:30-kor program. 4:30 in the morning, and then we have a class, and then we have prasadam, breakfast. Utána ugye 4:30-kor reggeli program, utána meditáció, prasadam, evés és reggel. And then we do our daily services, so whatever we do in the day, whatever our particular service is. Utána pedig az aznapi szolgálatunkat végezzük el. And then in the afternoon or the evening we read and study. És délután pedig olvasunk és tanulunk. And that program there in India is exactly the same here. We would spend. És ez a program Indiában is ugyanaz, mint itt. But this pace of life, this different pace of life allows you to be more in that mode of goodness. De ez az életkörülmény sokkal jobban szolgálja azt, hogy mi a jóság kötelébe tudjunk lenni. We would read 2 hours a day minimum. Minimum 2 órát olvastunk egy nap. We would sleep on the floor and we would eat very healthy food cooked on fire. Földön aludtunk, és nagyon egészséges ételt, ami fával volt főzve. This is the kitchen. Ez volt a konyha. So this is made from mud. These are called chulas. Ez sárból van készítve. And this is a mud hut. Ez egy sárkunyhó. And the fire, I couldn't believe there was no smoke to these fires. Nem volt füst ezekhez a tüzekhez. You can see the dip that we actually built these when we were there. We Mi rebuilt them. építettük ezeket, amikor ott voltunk. The dip that you can see, the pot fits in perfectly. És lehet látni, hogy ebbe a mélyedésbe tökéletesen beleférnek az edények. With a small gap round the pot. Egy nagyon kis hellyel az edény körül. So there's very little smoke. Nagyon kicsi füst van csak. All of the ingredients we crushed and we prepared ourselves. So this is the salt, we were crushing sea salt. Az összes hozzávalót mi magunknak ugye így törtük össze, mint például a sót, itt lehet látni. So the point is everything we eat, everything we do in our daily activities in our life with our phones and the other, the environment that we live in, everything, this has a big effect on our consciousness, how we think, how we behave. Az a lényeg, hogy ahogy élünk, és amik körülvesznek minket, a telefonunk, az emberek körülöttünk, a város, minden, ezeknek hatalmas nagy hatása van a tudatunkra. So the point is I'm just trying to give an example of this living in the mode of goodness.
És csak itt próbálok példákat adni a jóság kötőerejében való életre. Az hogy néz ki? Not that everybody can live like this. Everybody here, you can't go home and cut off your electric and just set a fire in the kitchen. It's not going to be possible for everybody. Nem azt mondtam, hogy most mindenkinek így kell élnie, hogy most hazamegyünk és kivágjuk az elektromosságot és elkezdünk tüzelni a házba. But you can take inspiration from this. De lehet inspirációt meríteni ebből. And at least have the understanding that this is the benchmark. Hogy lehet látni, hogy ez az a szint, amit el lehet érni. And if anybody would like to move to the farm, it's just 2 hours away. És ha bárki az itteni farmra szeretne költözni, csak 2 órára van Budapesttől. And there they have no electric and no running water. Ott sincs elektromosság és folyóvíz. So I mean, it is possible. Lehetséges. But it takes some surrendering. De egyfajta meghódolást igényel. Some faith. Meg egy kis hitet. So this would be the way that we would honor prasadam, the way that we would eat. Így tiszteltük meg a prasadamot, így ettünk. The food when served hot on a banana leaf, the leaf changes color, it goes black. Amikor egy ilyen banánlevelen szolgáltak ugye fel ételt, nagyon forrón, akkor megváltoztatta a színét a banánlevél. So this affects the food in a particular way, and the fact that we eat with our hands affects our body and the food. És ugye ennek is van hatása az ételre, és annak is van, hogy kézzel leszünk. These pots there's so many amazing things that I could speak for 24 hours on all the things that happened. Annyira sok csodálatos dolog van, 24 órán keresztül tudnék beszélni a dolgokról, amik történtek. But one of the most amazing things is they cooked for 3,000 people in one pot. De a legcsodálatosabb dolog szerintem az volt az egyik, hogy 3000 emberre egy edényben főztek. When the temple's finished, it will have 16 of these pots. Amikor kész lesz a templom, 16 darab ilyen 3000 főre való edény fog készülni. And this was the smallest one. 3,000 people was the smallest size pot. They got bigger. 3000 emberre szóló volt a legkisebb, és még voltak nagyobbak is. I actually have a video that we made of cooking the Még van egy videóm is arról, amit csináltunk az itteni főzésről. If we have time, I can show at the end a couple of videos. Ha van időnk, akkor megmutatom a végén. This is the ladies that live. So this is part of our culture and our tradition. The ladies that live within the community, they make these every single day from sand, different colored sand. És ugye ez is része a kultúrának, hogy azok a hölgyek, akik ott éltek, ők ilyen szép díszeket készítettek minden nap különböző színű homokból. And this is done outside of the temple entrance every single day. Ezt a templom bejárata előtt minden nap megcsinálták. It brings auspiciousness and good energy to the temple and decorates and makes it beautiful. Ez jó energiát, ez jó energiát hoz a templom elé is, és szép is. This would take them 45 minutes to 1 hour to make this. 45 perc, 1 óra körül egy ilyet elkészíteni. The Goshala, where the house of the cows. Van a Goshala, ami azt jelenti, hogy a tehenek háza. So we had some 65 cows and bulls mixed. Volt 60-65 ökör és tehén, meg bika. And we would take this milk every single day, in the morning and the evening. És minden nap ezt a tejet fogyasztottuk. Milk is very important for the softer brain tissues to help us develop the softer. Tej az nagyon fontos az agynak. So we would take this fresh from the cows. I would bring, and it would still be hot from milking the cows, and I would bring it back to the temple and put it on the fire and then serve to the devotees. És ugye én is mindig vittem át a tejet a Goshalából, és felforraltuk, és akkor egyből vittük a baktákhoz. This was actually one of my first services when I arrived in South India, was to construct these 3 roofs that you see here. És igazából ez volt az egyik első szolgálatom, hogy azokat a kis hátsó kis tetőket megépíteni. So everything that they used here was all natural material. Minden, amit használtak itt, az természetes hozzávaló. Wood, mud, bricks. Fa, sár, téglák. Straw for the roof. És grass, dried grass. Ilyen szárított fűből a tetejét. And everything they would tie together with. Szalma. Everything they would tie together with. It was dried fibers. It was like a rope made from dried fibers. És ilyen szárított ilyen kötélből
kötileg kötötték össze ezt a szalmát a tetőn. And these cows were well looked after. And És nagyon szépen vigyáztak happy ezekre a cows. tehenekre, nagyon boldogak voltak. So this is I'm explaining small parts of the whole picture that you see of this temple and this, living in the mode of goodness. Szóval kis részeit magyarázom el ennek a jóság minőségében való életnek, ennek a templomnak. I added some pictures of different temples in South India. Hozzáraktam egy pár képet dél-indiai templomokról. So this is one of them. Ez az egyik. So the actual temple president, the devotee, the monk in charge of the temple where I lived, took inspiration from these temples. És az a templomelnök, aki most ott egy szerzetes, aki a templomért felelős, ő ezektől a templomoktól kapott inspirációt. He took me to a lot of temples also. Elvitt engem nagyon sok ilyen templomba. And these pictures don't do these temples justice. Ezek a képek nem mutatják be igazából, hogy milyenek ezek a templomok. Some of these stones it was an art form to carve these stones. És ez egy ilyen művészet volt ezeket a köveket megcsinálni erre. Some of the very intricate carvings, they told me that the tradition was they would dig the stone from the ground and really quickly carve the stone because it was softer. És ugye azt mesélték, hogy itt az volt a tradíció, hogy kivették ezeket a köveket a föld alól, és nagyon gyorsan, még amíg frissen volt kivéve, faragták a méretre, mert akkor még puhább volt. And the more time it was exposed to the oxygen in the air and the sunlight, it would become harder. És minél többet volt a levegőn és a napon, annál keményebb lett. So these are the types of traditions and ways of life that have kind of been forgotten over time in our modern civilization. Ezek azok a tradíciók, meg életstílusok, amiket igazából elfelejtettünk már. So that's why the temple where I lived in South India is very special because they're reviving this way of life. És azért nagyon különleges ez a templom, ahol én éltem, mert itt újra élesztik ezt az életmódot. This elephant was in a temple, so well behaved. There's many stories. When I traveled all around India, there was many stories about elephants. They're very special. Amikor utaztam India körül, nagyon sok történetet hallottam az elefántokról, nagyon különleges állatok. That's why you can see them depicted here in many temples. Ezért lehet látni, hogy nagyon sok templomban van róluk ábra. There's a famous temple in Sri Lanka. Sri Lanka? Not Sri Lanka. Cambodia, called Angkor Wat. Van Kambodzsában egy nagyon híres templom, Angkor Wat. And the elephants had their own gate to come into the temple. És az elefántoknak egy saját bejáratuk van a There was templomhoz. thousands of elephants. Több ezer elefánt van. And this is our culture. This is what we practice here. This is the same philosophy that they practice there. És ez a mi kultúránk. Ez ugyanaz a filozófia, amit itt is gyakorlunk. And I think that's Ezekre a dél-indiai templomokra több ezer ilyen templom van. We can't imagine the amount of effort and time people have gone in that have been put into living this culture. Nem tudjuk elképzelni, hogy milyen sok időbe telt, és milyen sok erőfeszítést beletettek az emberek, akik ebben a kultúrában éltek. Okay, so that's the end of the pictures. There's a couple of videos. I don't know how much time we have to watch some videos. What time are we going to stop, do you know? We can keep going until 15. Keep going. Just keep going. If everyone stays awake on that, they're okay. Ha mindenki ébren marad és szeretne maradni, akkor én folytatom szívesen. Van egy pár videó, amit leszeretnénk játszani. Yeah, so the first video is the cooking. It was amazing. It's the first time I've ever seen this amount cooked in one pot. Az első videó az a főzésről lesz. Akkor láttam először ilyen nagy adagban, ilyen nagy edényben főzést ilyen sok embernek. And this is a part of our tradition or philosophy is to feed people. És ez a tradíciónknak a része az emberek etetése. So here in Budapest we have cooking for about 1,000 people every day. 1,000 every day? Something like that? 2,000. Itt Budapesten ugye 2000 emberre főzünk minden nap. That we started cooking at 2 in the morning here. De hajnali 2-kor kezdtük a főzést. Here in Budapest they don't start at 2 in the morning because they have traditional cookers that cook fast. Itt Budapesten nem 2-kor kezdik, itt kicsit gyorsabban lehet haladni.
But we do the same thing here. We cook and we distribute this food, De this ugyanezt prasadam. csináljuk itt is, hogy főzünk és kiosztjuk ezt az ételt, ezt a prasadamot. So it's the same principle, it's just the details are different. Ugyanaz az elv, csak a részletek másmilyenek. So that what you can see now is going in tomatoes. These are buckets of tomatoes. Éppen a paradicsomokat rakja be több vödörre. And this video is like 5-8 minutes. Ez 5-8 perces ez a videó. At the end of the video, it gives you a breakdown of what's in the pot. It's incredible. A videó végén meg le van írva, hogy mi van benne az edénybe. This is the rice going in. Ez a rizs, amit tesznek be. So all of these monks that are cooking, they're second initiated, what we call second initiated. Az összes szerzetes, aki itt főz, nekik van egy úgynevezett második avatásuk. It just means that they've been practicing for some time and they've, how would you explain? Chose to take initiation from a spiritual teacher. Ami csak azt jelenti, hogy ők már egy ideje gyakorolnak, és úgy döntöttek, hogy avatást szeretnének elfogadni egy lelki tanítómestertől. So they're the only ones that are allowed to touch the pot and the stuff going in and mixing. Úgyhogy csak nekik szabad hozzányúlni már az edényekhez, meg a főzés nekik szabad csinálni. You can see the sun is starting to rise now. Lehet látni, hogy a nap kezd felkelni. I was the cameraman up on the left. Én voltam ott aki ott kamerázik fent. I wasn't allowed to touch the pot at that point. Akkor még nem szabadott hozzányúlnom az edényhez. So I just grabbed the video camera and I was just Akkor csak videóztam. So it was a big operation to cook it. Ez egy hatalmas nagy művelet volt itt főzni. But it was even bigger operation to distribute this. De még nagyobb művelet volt ezt mind kiosztani. After we finished cooking, I fell asleep. I didn't see them distribute it. Miután befejeztük a főzést, én elaludtam, nem láttam, ahogy kiosztják. But there's a few pictures at the end, and they were telling me. De van egy pár kép is, elmondták nekem. They would distribute the prasadam, the food, and do kirtan at the same time. Egyszerre osztották a prasadamot és kirtanoztak. So this prasadam helps us to raise the consciousness and become more purified. Ez a prasadam segít nekünk a tudatunkat felemelni és tisztábbá válni. Spiritually it helps us and physically it helps us because it's healthy. Lelkileg is, meg testileg is, ugye egészségünknek is jó ez. So you see here they're starting to fill the pots that they're going to transport it to the people. Itt meg már kezdik előkészíteni az edényeket, amikből fogják kiosztani az embereknek. In this temple there is 60, maybe 70 total people that live there. Ebben a templomban 60-70 ember van összesen, aki lakik. And some 45-50 monks that are full-time brahmacharis. És 45-50 teljes idős szerzetes. This is the temple president. Temple president is actually from Croatia. Ő volt a templom prezident, aki igazából horvát. He lived there 18 years. Már 18 éve ott lakik. So yeah, this is incredible. You can see what's gone into this. Ez volt, amit beletettek, ugye? I go back. 200 kiló It's going a bit fast. Oops. paradicsom. Not too far. Oh. Okay. I've started the video again. Sorry. You can't see it. But there was so many things. Mindenből nagyon sok volt, minden preparáció. The next one is, I won't play all of it. A következő videóból nem fogok mindent lejátszani. So this is one of Srila Prabhupada's disciples. Ő pedig Srila Prabhupada egyik tanítványa. So he is the main teacher, the main monk at this temple. Ő a fő szerzetes, vagy a fő tanító ebben a templomban. He teaches exactly the same as what Prabhupada teaches, what Shivaram Swami here teaches, exactly the same. Pontosan ugyanazt tanítja, mint amit Srila Prabhupada is tanított, meg amit Shivaram Swami itt tanít. He just lives there. Ő csak ott lakik. So this is what they do every time he leaves the temple. This is what they do. Ezt csinálják minden alkalommal, amikor elhagyja a templomot. You can see the ladies on one side and the men on the other side. Lehet látni, hogy nők egyik oldalt és a férfiak egy másik oldalt. This is natural culture of the ladies to keep a distance from the Ugye ez itt a természetes kultúra, hogy így távol maradnak egymástól. So like I said, I won't play all of it because it's pretty much what you see is what it is. Nem fogok ebből mindent lejátszani, mert ugyanaz történik végig. But I just wanted to show that the culture that they show this great spiritual teacher. Csak szerettem volna megmutatni, hogy az a kultúra, amit ugye mutatnak ennek a nagy lelki tanítónak.
such respect and gratitude for what he's done is teaching us his philosophy. Ez a hatalmas tisztelet és hála, amit éreznek felé, amiért tanítja nekik ezt a filozófiát. The kirtan that we had here was amazing. The kirtans we had there, they were on a different level. A kirtan, ami itt volt, az csodálatos volt. Ami ott volt, az egy másik szinten volt már, egy másik szinten. I've never jumped so high, I've never screamed so loud. Soha nem ugrottam olyan magasra, és nem kiabáltam olyan hangosan. Sometimes the kirtans wouldn't stop. Néha nem ért véget a kirtan. We just couldn't stop. Nem tudtuk abba hagyni. I mean, this is a very tame kirtan. This is very, very tame. Ez egy nagyon egyszerű kirtan, amit éppen láttok. When you have 150 monks screaming and jumping up and down and banging instruments, it's on a different planet. Amikor 150 szerzetes ugrál egyszerre és verik a hangszereket, az egy másik hangulat. And reflecting on it now, it has a lot to do with living in this mode of goodness. És most visszanézve rá, eznek nagyon kapcsolódik a jóság kötőerejében való élethez. It allows them or us to access the Maha Mantra, the chanting. Mert ez segít nekünk, hogy kapcsolódjunk a Maha Mantrával, vagy ezzel az énekléssel. So I may go to the next one now, but you can see. Most átmegyek a következőre, de lehet látni. The older monks in saffron. Az idősebb szerzetesek sáfrányban. The kind of the married men or the beginners in white. És akik már meg vannak házasodva, vagy még kezdő brahmacharik, vagy kezdő szerzetesek, ők meg fehérben. And some of the children, némelyik gyerek is also in white. So that's it. He drives off, and they all pay obeisances, and that's the end of that. És most az fog történni, csak hogy elmegy, és mindenki leborul. So the last video is, I won't play all of that also, but it's just an overview of the temple, some of the points of the temple. És az utolsó videó az csak a templomról egy ilyen körülnézet. So this is the main entrance. Ez a főbejárat. The workers that work on the temple actually live on site. A munkások, akik dolgoznak, mind ott élnek. These roofs that you can see are full of people, 20-30, carving the stones. Ezek a tetők, amiket láttok, ezek tele vannak emberekkel. The bamboo, it's a bamboo structure around the main temple building. Egy bambusz struktúra van ugye a fő templom épület körül. And these are some of the carvings that you see all around the temple. És ezek amik vannak a templom körül, azok a domborművek. Every single inch of this temple is carved by hand. Minden egyes centiméter ebben az egész templomban az kézzel van faragva. Therefore it's taken 8 years to get to the, let's say 9 years now. Azért már 9 éve megy ez a folyamat. And there is a new video that they've updated, and it's a lot more progressed. És van egy új videó, amit most tettek fel nemrég, ami már sokkal előrébb haladott. The actual idea of this temple is the same as this one. The philosophy is exactly the same. Az elképzelés, meg az ötlet ugye a templomra, az pontosan ugyanaz, mint erre a templomra itt. You build it, they will come. Sorry? You build, and they will come. Hogy te felépíted, és ők meg fognak jönni. This is one of the stones being carved and cut up. Ez az egyik kő, amit éppen faragnak. A few times we drove out to the quarries and negotiated price for stone, and they delivered. Volt, hogy kimentünk, és akkor alkudoztunk, hogy mennyibe kerüljön a kő. I had 3 different services. There was many services that I did, but there was 3 main services that I did. Ugye 3 fő feladatom, vagy 3 fő szolgálatom volt, amíg ott voltam. One of them was building this arch. Egyik az ennek az építése, ugye ott. When I first arrived to the temple, amikor először megérkeztem a templomba, I was supposed to be there for 2 weeks. Az volt a terv, hogy 2 hétig leszek ott. I ended up staying for 3 years. 3 évig maradtam végül. It was just so intoxicating. The environment was so good. Annyira mámorító volt, és annyira jó volt a hangulat. One of my services was, for the first 6 months, we were cleaning toilets and the floor. És az volt a szolgálatom, hogy az első 6 hónapban
a földet tisztítottuk, meg a mosdókat. That's not a choice. If you want to live there, anybody that walks through the door, 6 months cleaning the toilets and the floor. Ugye bárki, aki ott akar lakni, az első 6 hónapban ezt csinálja. Obviously we do our program, so we wake up early in the morning, we sing, we dance. Ugye persze van a programunk, felkelünk korán reggel, éneklünk, táncolunk. We have class, we read, we chant. Van leckénk, van ének, és akkor éneklünk és táncolunk. This monk that you saw in the orange, he's 20 years old. Ez a szerzetes, akit az előbb láttatok, ő 20 éves. And he's managing the whole construction site. És ő felelős az egész építkezésért. These Indian monks they're born with such good karma. Ezek az indiai szerzetesek olyan jó karmával születnek. They're very, very pious, very good people. Nagyon jó emberek. So for the first 6 months, I was doing menial service. Az első 6 hónapban kétkezű szolgálatot végeztem. And there's a reason for this. They don't just want to exploit you. Van erre egy ok, nem csak ki akarnak használni. There's many reasons why that they make you do it. Ugye több ok van rá, amiért ezt csinálják. You have to prove yourself within the community. Ugye be kell magadat úgymond így mutatni a közösségnek. They cultivate humility by doing these tasks. Ugye ez a alázatot is segíti. And they need people to do them. Amúgy is kell amúgy ember erre a szolgálatra. Oh, and washing the pots from the kitchen. This was a job in itself. Egy másik meg volt a konyhában az edények elmosogatása. I don't know how I did so many things in the space of a day, but we did. Nem is tudom, hogyan csináltam ennyi dolgot egy nap, de mégis csináltam. Yeah, we would be cleaning pots when it was dark. There was no light. In the dark, we would be cleaning these pots. A sötétben kellett mosogatni ezeket az edényeket. So morning and night we would clean the pots. Reggel és éjszaka tisztítottuk az edényeket. 3 times a day we would clean the temple room floor. Naponta 3-szor tisztítottuk a templom szoba földjét. One of them was before 4:30 in the morning. Egyszer még 4:30 előtt. So this level, this standard of cleanliness, of goodness. Ez a tisztaság standard. This really helps us. Ez nagyon segít minket. Stay in these modes and practice our spiritual life in these modes. Hogy ezekben a kötőerőkben, ugye a jóság kötőerőjében maradjunk, és így gyakoroljuk a lelki életünket. So we went from the first 6 months into the construction of the temple. My background was in construction, so they put me into the temple, threw me in. Első 6 hónap után én is segítettem az építkezésben, ugye mert én régen is azt csináltam, és akkor oda bedobtak engem. In the Indian heat with the language, they speak Tamil, which is like Chinese. You can't, it's impossible to understand. És ugye ebben az indiai nagy napsütésben, és a nyelvvel, amit ott beszélnek, olyan, mint a kínai. I did that service for nearly a year. We did that service. Majdnem egy évig csináltam ezt a szolgálatot. And then they had pity on me, and they took me out of that service, and they put me in an air-conditioned car. Utána pedig betettek engem egy légkondicionált kocsiba. These are some of the boys. These are some of the things that we would do. We would help out around the. Ez volt egy pár dolog, amit így csináltunk. So they put me in the car, and my service was to drive around India and collect money for the temple. Utána pedig betettek egy kocsiba, és az volt a szolgálatom, hogy Indiát utaztam körbe, és ugye pénzt gyűjtöttem a templomnak. Prabhupada used to say, "My dancing white elephants." Prabhupada azt mondta néha, hogy az én táncoló fehér elefántjaim. If a Westerner goes to India, they stare at a Westerner. Mert amikor egy nyugati ember megy Indiába, akkor nagyon nézik. If a Westerner goes to India in a dhoti and kurta with tilak, they can't believe what they see. Amikor egy nyugati pedig megy Indiába dhótiban, kurtában és tilakkal, azt meg nem is tudják elhinni. Everybody from India wants to act and dress like us. Mindenki Indiából úgy szeretne öltözni, mint a nyugatiak. These are just some shots of the ashram where the monks Az would live. ashramról egy pár kép. So I wouldn't go by myself. I would be with another senior monk. We would drive around together. Nem egyedül mentem, egy másik idősebb szerzetessel. And I could give a separate class just on this service. Én csak erről a szolgálatról tudnék még egy leckét tartani. The roads are so passionate in India, so crazy you can't imagine how it is to drive in India on the roads. Az utak annyira vadak itt, hogy nem is tudod elképzelni, milyen itt vezetni Indiába. I forgot how many times we nearly died driving on the road. Nem emlékszem már, hogy hányszor haltunk meg majdnem az utakon. So we went from that service.
I was taken into the kitchen service. I was needed to cook for them. Ebből a szolgálatból ugye átmentem a konyhai szolgálatba. These are some of the Gurukul boys reciting mantras, Vedic mantras. Ők ott egy pár gurukulás fiú volt, védikus mantrákat kentáltak. This was the kitchen. Ez pedig a konyha. So the kitchen, you can imagine you have 6 or 7 fires on, full, next to you, in the heat of India, El summer. tudod képzelni, hogy 6-7 darab tűz ég melletted, ráadásul indiai kánikulában. So I did this for almost a year. Majdnem egy évig végeztem ezt a szolgálatot. So the idea is all of these small elements and parts of living like this. Ugye az az elképzelés, hogy minden egyes kis része ennek az életnek. They make a difference on the whole. Ezek ugye egy nagy változást tudnak elérni, amikor az egész képet nézzük. So everyone can do something. Everyone can change something in their life and do one small thing in their life they can change. Mindenki meg tud változtatni legalább egy kis dolgot a saját életében. And them small things will add up to helping us with our spiritual life and our consciousness. És ezek a kis dolgok össze fognak adódni, és nagyon sokat fognak segíteni a mi tudatunknak az emelésében és a lelki életünkben. So I think that's it. Szerintem a végére értünk. So just to conclude, this living in the mode of goodness and cultivating mode of goodness. Ugye ez volt jóság kötőrejében való élet és alkalmazása a jóság kötőrejének. It helps us, or it allows us to chant. Ez segít nekünk abban, hogy tudjunk valóban ugye énekelni. To chant the Maha Mantra more deeply and with more feeling and understanding. Meg hogy tudjunk rendesen mantrázni, ez segít, hogy több érzéssel tudjuk csinálni. And this is the essence. That is the summum bonum. That is the essence. És ez az eszenciája. So if it's not helping you with this, then you shouldn't do it. Ha ez nem segít téged ebben, akkor nem kell ezt csinálni. Easy to say, but in the modern civilization that we live in, it can be difficult to practice. Ezt könnyű mondani, de ugye ebben a modern civilizációban, amiben élünk, lehet, hogy nehéz ezt gyakorolni. There's so many things I haven't mentioned, but they grow their own rice and grains and everything. Annyira sok minden van, amit nem említettem, ugye a saját rizs termesztenek. They have a farm where they grow their vegetables and fruits and everything. Van egy farmjuk, ahol termesztik a saját zöldségeiket, meg gyümölcseiket. I could go on, but we should stop and do some kirtan, I think. Tudnám még folytatni, de abba kell hagynunk, mert folytatjuk a kirtant. If anybody has any really pressing questions, you can ask. Ha van bárkinek valami nagyon fontos kérdése, akkor nyugodtan kérdezzetek. If you've ever wondered what peanuts look like, these are peanuts. Ha valaha gondolkodtatok, hogy a peanuts, hogy is van magyarul? A földi magyarul az hogy néz ki, ilyen a növénye. So we would harvest these, we would make peanut butter and we would make different things from Ebből készítünk magyaróvajat. And these are all the families that live around the temple. És ezek a családok, akik a templom körül laktak, ők végezték a szolgálatot. Each family has a piece of land. Each family has a piece of land and they grow for the temple. Minden családnak ott van egy saját kis földje, és ők termesztenek a templomnak. The temple gave them the land and they grow the foods and they keep a certain percentage and the rest goes to the temple. A templomnak gave them the land and a templom adta nekik a földet, és akkor ők ott tudnak maguknak termeszteni, de egy bizonyos százalékot visszaadnak a templomnak. Like I said, I could go on. There's so many experiences that I had. I haven't even touched the surface, scratched the surface of living there. Ahogy mondtam, annyira sok mindenről lehetne beszélni, még a tetejét is alig meséltem el annak, hogy éltünk ott. What I tried to do is not make this about me, but just my experience and how everyone can have this experience in maybe a lesser degree, but they can still have this experience. Ugye ez nem rólam szól, hanem arról az élményről, ami nekem ott lett, és ugye ez az élmény, ezt ti is meg tudjátok kapni. And we can all benefit from this practicing in the mode of goodness and living in the mode of goodness. És mindannyiunknak lehet előnyös az, ha gyakoroljuk a jóság minőségében való életet. Thank you very much for listening. Nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattatok. Thank you for translating. Köszönöm a fordítást.
And yeah, thank you for inviting me, whoever. Yeah, all right. Thank you for inviting me to speak. Köszönöm, hogy meghívtatok beszélni. Any questions? Anybody? Bárkinek kérdés? Haré Krisna. Yeah. Okay. It's all great and it's very easy even for us living here in the temple to be more in a mode of goodness. But how would you say in practicality what would, for example, our guests implement from tomorrow, because tomorrow is Monday, in their own lives when they go back to their homes? I mean, that's a very individual. Sorry, you want to translate? Say it in Hungarian quickly. Szóval azoknak, akik, ugye az a kérdés, hogy azoknak, akik itt élnek a templomban, lehet, hogy egy kicsit könnyebb alkalmazni ezt a jóság kötelét, de a vendégek mit tudnak ebből továbbvinni magukkal, ugye holnap hétfő, hogyan tudják ezt alkalmazni saját maguknak? Yeah, thank you. That's a very individual question and answer, I guess. It's not. I can't generally say that everybody should do this. Ugye ez egy kicsit nem annyira általános dolog, ez kicsit ilyen személyesebb dolog. Nem tudok egy dolgot mondani, hogy mindenkinek jó. It's a very case by case basis. Ezt ugye személyenként kell vizsgálni. Someone may be retired and they may want to sell their house and move to the farm and live like this. Lehet, hogy valaki, aki már nyugdíjba tud menni, és akkor elköltözik egy farmra, és így fog élni. You know, somebody may be married with a career ahead of them. Lehet, hogy valaki meg van házasodva, és a karrierje előtte áll. The main point is that everybody can chant Haré Krisna. A fő dolog, hogy mindenki tudja énekelni a Haré Krisnát. This you can do tonight. You don't have to wait till Monday. Ezt ma este is meg tudjátok csinálni, nem kell a hétfőt megvárni. So this is the main point, and anything that supports that, anything that helps that, you should do. Ez a fő pont, és minden, ami ezt szolgálja és ezt segíti, azt nyugodtan csináljátok. So as far as the details, each person can speak to somebody they trust, their authority or somebody that they've befriended within the society, and they can ask specific questions about their lives. És ugye, hogyha van mondjuk ismerősötök vagy barátotok, aki gyakorló, tőle tudtok kérdezni, és ő tud tanácsot adni a ti személyes életetekre. But there is plenty of space on the farm if anybody does want to move there. De nagyon sok hely van a farmon, ha valaki oda szeretne költözni Krisna völgybe. So I hope is that okay? It's difficult for me to say what each person should do, but you know, we can all take inspiration from you know, eating more healthy, being outside more, you know, these kind of holistic approaches to life. Ugye ez mindenkinek ilyen egyéni dolog, hogy pontosan hogyan fogják tudni ezt alkalmazni a saját életükben, de tudunk inspirációt meríteni például ebből, hogy ők mondjuk kimegyünk kicsit a levegőre, tisztaságot tartunk. Prabhupada would always say, simple living, high thinking. Srila Prabhupada mindig azt mondta, hogy egyszerű élet, magas szintű gondolkodás. So if you can, everyone can do this. Everyone can Ezt live more simple. mindenki tudja csinálni. So yeah, I think if that's okay. Yeah. Anybody else has a question? Valaki másnak kérdése? Okay. We should chant Haré Krisna. Akkor szerintem énekeljünk. Thank you very much. Köszönöm Haré szépen. Haré Krisna. Srila Prabhupada ki jai. Haré Krishna. You gonna sing, Puru?